Üdvillő módon mindenkinek! Előző videóban volt egy kérdés, hogy lesz-e inverter teszt. Hát most már kijelenthetem, hogy lesz. Ugyanis a doboz egy invertert rejt, méghozzá egy 3000 wattos, 12 voltos változatot, de ez nem csak egy inverter úgy önmagában, hanem egy ilyen több funkcióval felvértezett dolog lesz, attól függetlenül. Nem a megszokott egyébként, hanem a nem megszokott. Szóval érted? Egyébként a készülék megvásárolható a videó leírásában elhelyezett linken, és hogyha használod a WW2324 kódot, akkor némi kis kedvezményt is kaphatol. Na de lássuk, mit rejt a doboz, ugyanis hát súlya van neki, ebbe anyag van. Tehát így ilyen nehéz inverter, hát nem tudom, talán a 12 kW-os volt ilyen nagyon nehéz, vagy talán még nehezebb is, de ebbe a kis kategóriába még nem volt ilyen nehéz inverter. Úgyhogy lássuk, hogy mit rejt a doboz. Egy user manual legelőször is. Egy kis fém darabka, ugye ezen fognak majd bemenni majd a kábelek. Egy pici, érted, ugye kezembe van, kábel takaró, úgymond ne okozzunk rövid zárat, és valahogy megpróbálom kiszedni a dobozból, maradjunk annyi. Ez a csak úgy kiveszem a dobozból kategória nem is olyan egyszerű, mert ha esetleg azt hitted, hogy ez könnyű, hát ez nem. Hú, mekkora ez! Szóval tehát, itt egy kis picike. Picike, érted? Ez picike? Hát ez brutál nagy. Szóval tehát itt a kis picike. Picike mi? Kérem szépen, hát egy centibe egyébként nem is tűnik olyan nagynak. 22 centi. Szer 46 centi. Szer 20 centi, mondhatni. Na de ebbe anyag van. Lássuk, van benne egy kis ventilátor. Fázis bemenő, nulla bemenő, védő. Nulla kimenő, fázis kimenő, védő. Egy szimpla, egyszerű csokiról beszélünk, de hát szép nagy vezetéket lehet bele csatlakoztatni, tehát nem bízták a véletlenre. Egy bekapcsoló gomb, egy negatív terminál, egy pozitív terminál, inverter kimenit védelem, itt fent a sarokba, egy biztosíték, és töltő bemenet védelem, hát behalás. Itt ugye még van lehetőség ilyen száraz csatlakozásra, de ugye nincs beépítve, és ugye itt lenne a távvezérlés, hogyha lenne benne, ebben a változatban nincs per pillanat. Hát ez brutális, egy jószág, oldalán semmi, tetején semmi, illetve hogy hűtőrács. Az elején található egy kijelző, 4 darab gombbal, gondolom ugyanúgy a menübe lehet itt mindent állítgatni, 3 darab LED, fóliás természetesen. Itt pedig le maga a típus a száraz adatokkal. Tehát a modell RP3012E, DC input 12 volt, maximum töltőáram ugye hálózat oldalból 75 ampere, AC bemenet 155 volttól 275 voltig, 30 ampere maximum, AC kimenet 200 volt AC, 240 volt AC, nyilván a kettő között, ugye 3000 watt egy fázison, 21,6 kg a készülék egyébként. Felfogatási lehetőségek, hát nagyon kemény. Azért nem bízták a véletlenre, ugye ez a pici kis dolog, ez ugye ide jön nekünk, hogy itt magát a kábeleket, mikor bekötöttük, akkor ugye itt meglegyen. Mondjuk innen hiányolom a tömszelencét, annak ellenére, hogy védelem van. Egyik csatlakozó, másik csatlakozó, természetesen a szükséges csavarok és a user manual. Van egy kis blokkvázlatunk, hogy néz ki az inverter felépítése.
Tehát ugye bemegyen maga a fázis 0, amit ugye egy relével kibekapcsolgatunk, illetve nem mi, hanem a készülék megteszi saját maga, és természetesen bemegyen nekünk a DC12 volt, amit AC-vá alakítunk, Toray transformátorral szépen ugye ide tudunk táplálni, tehát szünetmentesként is használható maga a készülék. Ugye ez a fő lényeg, hogy nem csak egy sima inverterről beszélünk, hanem szünetmentesként is használható. Itt ugye a kommunikációs dolgok vannak leírva, ami ebben a készülékben nincs. Többféle változatban elérhető ez a típus. Így fog kinézni a kijelzőnk. Hát ez már a jól megszokott kivétel technikailag, hogy mutatja nekünk, hogy van-e hálózatunk, bypassba vagyunk-e, akkuról megyünk-e. Nyilván a napelem ikon az nem lesz ott, mert napelemet nem lehet rákötni, tehát töltésvezérlő az nincs benne. És ugyanúgy megvan nekünk a hálózati módok, ahol meg tudjuk neki adni azt, hogy hálózatba szeretnénk üzemelni, tehát utilitybe, vagy SBU-ba, és nyilván az összes többi beállítás ugyanúgy rendelkezésre áll, hogy mettől meddig töltsön, stb. Csak a hálózatból tud tölteni alapvetően. Minden beállítható neki, csipogjon, ne csipogjon. 19-es menüpont, ugye, hogy a kijelző megmaradjon az utolsó értéken. Ugyanúgy megvannak a kis hibakódjaink, túlmelegedés, akku túlmelegedés, akkufeszültség alacsony, stb. Minden hibakód fellelhető benne. Bekötésre került a készülék. Szépen visszaellenőriztem, hogy melyik a bemenő, input, kimenő output, tehát fogjuk látni azt is, hogy milyen feszültségen vagyunk, fogunk látni némi kis ilyen amperértéket, van feszültségmérőnk is per pillanat, és lesz ampermérőnk is per pillanat. Ezt csak provizorikusan a teszt elején akarom megnézni, hogy nagyjából mennyi az annyi, ugyanis egyrészt a DC biztosítékunk nem fogja állni azt az ampert, amivel én meg akarom nyúzni szegény invertert. Másrészt az akupakkunk az ugye egy 3S-es lítium-ion akupak, ami egy elég hosszú vezetéken megyen körbe, és jön ide, és megyen be. Tehát egy hatalmas nagy feszültségesésünk leszen. Na de lássuk először a dolgot. Kicsit átlapoztam itt a manuelt. Tehát be kellene konfigurálni, állítani az eszközünket. Előtöltjük a kondenzátort. A feszültség meg is jelent. Jó, felkapcsolom a főbiztosítékot. Alól van a bekapcsoló gombunk. Egy hosszú visítással jelzi nekünk, hogy ő most el fog indulni. Így van. Elindult a kis ventilátorunk is, ami alul foglal a helyet. Nem zavaróan hangos alapvetően, de hallom azért, hogy megy, és látom is, hogy fúj egyébként. Ezt az egyet nem tudja itt eltitkolni. Na lássuk akkor, hogy nézünk ki, mi van itt, ami 12,2 volt a kapucsfeszültségünk, akku oldalon 229 volt a kimenőnk. Igen, itt is ugyanazt látjuk gyakorlatilag egy az egybe. AC-be menő 0 volt. 0 watt a kimenő. És így ennyi. 0 ampere AC kimenetet akar nekünk ugye mutatni. Hőmérséklet ő szerint 14,3 fok. Hát gondolom ez a hűtőbordának lehet a hőmérséklete, nem a helységnek. A helységnek sokkal többnek kéne lenni. Százalékos értékben a terhelés, volt amperbe a terhelés, ez valamilyen kis info a belső processzorról, és visszaérkeztünk ugyanide. Lássuk akkor, egy hosszú Enter gombnyomással belépünk a menübe, nem állt le a készülék, csak a ventilátor, tehát továbbra is aktív a 230. SBU módba vagyunk, azonban most legelőször én felléptetek a 18-as menüpontig, ugyanis az a csipogás mennyivel jobb. Jaj, nagyon jó, nagyon jó. És akkor most kezdhetjük akkor előről, hogy lássuk akkor, hogy néz ki a menürendszerünk. Tehát az egyes menü
azaz SBU-ba van per pillanat állítva, ha nyomok ugye egy Entert, akkor elkezd villogni, és ezt váltogathatom. Utility és SBU között maradunk SBU-ba. Kettes menüpontunk, ez egy 80 amperes beállítás, ez töltőáramra vonatkozik. Ez a könyvében nincs benne konkrétan, tehát nincs kettes menüpont, itt van. Na mindegy, ezt most akkor fogjuk magunkat és leállítjuk 0 amperre, ugyanis nem szeretnénk hálózatból tölteni, elmentjük. A 3-as mód az most APL-be van per pillanat, de ezt lehet tenni egyébként UPS-be is. Át is rakjuk UPS-be, hadd lássuk, hogy majd mit szól hozzá. A 4-es menüpontunk az energia takarékoskodás, ezt nem szabad bekapcsolni. Hát beszabad alapvetően, de ha csak egy pár wattos fogyasztód van, akkor le fog állni az inverter. Tehát, hogyha nagyobb fogyasztó van, csak akkor indul el. Most, hogyha alapesetben csak egy ilyen nagyon pici kis fogyasztód van, akkor mindig le fog állni az inverter, és áramszünetnek fogja érzékelni a többi fogyasztód. 5-ös menüpont az akku típusa. Na most az akku típusából itt eléggé tágválasztékunk van. Zselés USA kivitel, AGM 1-es, AGM 2-es, elárasztott, az a Sealed Lead Acid, zselés Euro, nyitott savas, kalcium, van egy desulfation, tehát ez a szulfátlanító, gondolom nagy valószínűséggel, és ugye ez csak 4 óra hosszát üzemel. Érdekes üzemmód lehet, ki kell próbálni majd egyszer egy akun. Van a lítium-ion, ez már vasfoszfátra vonatkozik, és van a user defined, amikor mi állítjuk be a dolgokat. 7-es menüpont az automatikus újraindulás, amennyiben túlmelegedett a készülék. 9-es lesz a frekvencia, 11-es lesz a hálózatból való maximum töltés. Közben lépkedhetünk. Itt is 50 Hz-en maradunk. 11-es gyakorlatilag hálózatból való töltés, ezt megint leállítjuk 0-ra. Főleg azon okokból, hogy erre a lítium-ionra nem tudunk beállítást alkalmazni hálózati töltésből, semmi szín alatt sem, ugyanis itt 12,6 volt a vége. Megyünk tovább, 12-es menüpont, ez az alacsony akkufeszültséget jelenti konkrétan, tehát itt kezd el szólni, hogy gyenge az ellem. Jelen esetemben én ezt leveszem a legkisebb értékre, ami 10,5 volt. Hát ugye savas akura per vasfoszfátra ez teljesen oké is. Nálunk ugye a 10,5 volt még nem lemerült állapot a 3-es lítium véget. 13-as menüpont, hogy hány voltnál kapcsoljon vissza hálózatról akus üzemmódra. Jelen pillanatban ez nekünk nem játszik, hiába is állítok be bármit, nem lesz olyan feszültségünk úgysem. 18-as ugye a vinnyogás, kikapcsoltuk, Isten őriz, hogy ezt hallgassa az ember. 19-es menüpontot állítjuk azonnal FEP-re. Ez azt jelenti, hogy ha én beállítom a kijelzőt oda, hogy nekem wattos értéket mutasson, akkor nem ásszon el a kijelző sehova se. 20-as menüpont a háttérvilágítás, nyugodtan világítson. 22-es menüpont az, hogy csipogjon egyet a készülék, amennyiben üzemmódot vált. Gondolom hálózatról akura, akuról hálózatra nyilvánvalóan. 25-ös, hogy megjegyezze a hibakódokat. Nem tudom, hogy hova akarja megjegyezni, de ez van leírva. 26-os a maximum töltés gyakorlatilag. És ugye itt be tudjuk neki szépen állítani, hogy pontosan meddig töltse az akut. Ez nyilván a hálózati értékre vonatkozik. Nem fogjuk hálózatból tölteni, tehát nem szükséges átállítanom. 27-es a csepptöltés, megint csak nem fogunk tölteni akut, szóval nincs rá szükségünk. 29-es menüpont, ez a kikapcsolási pont, tehát ha eléri ezt a feszültséget, leáll a készülék, tehát nem nyúzza tovább az akut. Ez nyilvánvalóan bekonfigurálandó a saját akunkhoz. Jelen pillanatban nekem a 10 volt még nem lemerült állapot, addig nyugodtan nyúzhatja, úgyhogy nekem ez teljesen oké. 93-as a frekvenciára vonatkozik, tehát van 2 érték, az egyik a 40-től 70 Hz-ig, a másik az pedig len a 50-től 65 Hz-ig. Tehát nekünk a gen, ez teljesen jó. 94-es menüpontban meg tudjuk adni neki, hogy lítium akunk van, vagy másfajta akunk van, de egyébként ugye másfajta akut adtunk meg, tehát marad így.
95-ös menüpont foglalkozna azzal a dologgal, hogyha lenne nekünk ilyen generátorindító, száraz csatlakozás, stb., ami nekünk nincs, de azzal foglalkozna, attól függetlenül 96-os menüpont úgy szintén ezzel a generátorindítással foglalkozna. 97-es, hogy működjenek ezek a dolgok generátorindítással kapcsolatban, vagy nem működjenek. 98-as, ez egy gyenge akku akar lenni megint, amit már egyszer beállítottunk, szóval felesleges még egyszer beállítani. De ha lehet lejjebb venni, nem lehet, csak felfele lehet venni egyébként, igen. Szóval maradt 10,5 volton részemre. Vasfoszfát esetén nyilván hozzá kéne nyúlni felfele irányba. Itt pedig lembe tudjuk állítani, hogy milyen kimenő értékünk legyen. 230 volt az alapértelmezett. Szerintem ez teljesen oké is. Na, tehát megtörtént a beállítás. Sorba kötöttem egy ampermérőt az akunkkal, és most azt látjuk, hogy konkrétan mennyi az üres járati áramfelvételünk, 1,84 amper. Na most ugye 11,8 voltos a feszültség a készülékünkön, ugye egy hatalmas feszültségesés kerekedett azáltal, hogy még egy áramkörbe lett fűzve, de ez barátok közt is, akárhogy veszem, hogyha minden jó indulatot bele akarok adni, ez akkor is csak 24 watt abba az esetben, amikor semmi nem történik. Tehát semmit nem fogyasztol, csak 24 wattot eszik. Ezt a csakot miért mondom? Azért, mert például ott van a másik inverterem, a 48 voltos, az 1,2 ampert teszik 50 volton. Akkor, amikor semmit nem csinálsz vele. Éjszakáról beszélünk. Mikor se onnan máshonnan nem kap töltést. Egyáltalán. Tehát nem sok alapvetően, nem mondható soknak. Ahhoz képest, hogy egy akkora hatalmas toroitrafót kell neki felgerjeszteni, én szerintem teljesen okés. Visszakerült a csatlakozó helyére, most a voltmérőnk az most feszültséget fog nekünk mérni. 12,3 volton van az akupakkunk, és ami célba ér, az 12,2 volt. Na most ugye ez ennek a hatalmas huroknak köszönhető, hogy ilyen távol helyeztük el idézőjelbe az aksit. Oké, hogy itt van mellette, de a vezeték az nagyon hosszú. Itt mindig arra kell törekedni, hogy az akucsomag az az inverter alatt legyen közvetlen, és egy darab vastag vezetékkel csatlakozzunk. Ebben az esetben egyébként a 3 kW-hoz, hát én nem tartom kizártnak akár a 75-ös vezetéket sem, hogy bírja, biztos, hogy bírja, amit kell. Most elindítok gyakorlatilag 2 kis fogyasztót, amennyiben oda csatlakoztattam a dolgokat, mert így nehezen fog elindulni, az is igaz. Meg természetesen felkapcsoljuk a kimenetet. És egyelőre csak 1,1 kW-ot teszek rá. És már azt látjuk gyakorlatilag, hogy nyilvánvalóan van egy kis feszültségesése az akunak is. Ugye most van névleges feszültségen, de már nekünk már villog a felkiáltójel, hogy hé, gyenge az aksi. Holott ebben van kraft, akár 500 amperrel is meg lehet terhelni. Na de, ez így nem működőképes, ezt láthatjuk. Tehát most azt fogom csinálni, hogy nincs lemerülve az akunk, jó állapotú az akunk, szimplán csak ekkora feszültséges és kerekedett. Tehát 10,5 volt alá csökkentünk technikailag. Hát több mint 1 volt esett a terhelt áramkörön. Most átalakítom itt ezt a bekötést, ezt az akut közvetlen ide alá fogom tenni, és indítjuk a watt terheléseket, hogy hadd lássuk, hogy milyen az, amikor jut áram a készüléknek, nem pedig len a kábelt melegítjük vele fölöslegesen. És most, hogy egy kicsit a feszültségesést legyőztük, hát most már a mérőóráink most már nem lesznek mérvadóak, egyébként sem tudott fog működni, be 200 amper édes kevés kiterhelve ennek az inverternek. Ez a pici akupak egyébként nem igazán alkalmas egy ekkora hatalmas inverternek a kiszolgálására úgy, hogy ennyire meg akarjuk rángatni, mint ahogy meg fogom rángatni, tehát ennél nyilvánvalóan több kell. Azonban egy 218 amperórás 3S-es lítium-ionról beszélünk, ami azért akár 500 ampert is képes leadni nagyon rövid időre. Ennyit azért nem szeretnénk, tehát ez nem. A kábel keresztmetszetünk sem engedi meg, mondom 70-es. És akkor biztos, hogy jó leszel. Azzal nincsen gond. Na, de akkor kezdjük a dolgot. Tehát most már az 1 kW-ra már nem az van, hogy 10,5 volton vagyunk, és így egyből minden bajunk van. Kezdjünk akkor adagolni neki még.
4-es kóddal letiltottunk, tehát itt még azért van feszültségesésünk, mert túlterheltük az invertert. Szégyen szemre a savas akku segítségét kell kérjük. Hát ez van. Kicsi az akupakkunk ahhoz, hogy meghajtsuk ezt a hatalmas invertert. 5 darab fűtőkét kapcsoltam be, szóval ha most én ezt elindítom, mondjuk akkor lássunk ilyen wattos értéket a kijelzőn. Így van, akkor ennek el kell indulni mind az 5 darabnak egyszerre. Igen, minden további nélkül. Természetesen továbbra is kevés az akupakkunk, de berántja az a lényeg. Ezt akkor 6-ot fogunk elindítani, mert azt jelenti, hogy túlmegyünk a 3 kW-on, hogy hadd lássuk, hogy mi történik akkor, hogyha van túlterhelés kerül a készülékre. Most nem a tartós túlterhelésre gondolok, hanem hogy ameddig itt a feszültségünk megmarad az akuba. Hát a 3 kW-ot éppen csak, hogy elérjük. De nem visírozik a készülék, azon kívül, hogy kevesli a feszültséget. Mivel, hogy nem tudok nagyobb akupakkot mellé pattintani, éppen ezért azt mondom, hogy akkor lépjünk tovább, és használjuk normálisan idézőjelbe a dolgokat, mint ha tényleg egy háztartás lenne rajta, nem pedig lenne 6 darab ilyen hősűsít akarnánk elindítani. Azt látjuk, hogy megy alapvetően. ez nem kérdéskör. Azon ritka esetekkel állunk szembe egyébként, amikor nem az inverter nem bírja, egyszerűen nem tudom kiszolgálni akuval technikailag. Mondjuk nyilván másabb lenne ez is, hogyha legalább normális időjárásunk lenne, nem olyan, mint amilyen van konkrétan, hogy az előbb még a hó esett, és mondjuk egy valamilyen töltővel megtámogatnám ezeket az akukat. Tehát már akkor másabb lenne az egész mindenség, de most még ezt se tudom megtenni. Hiába van megfelelő töltőm, hiába van megfelelő napelemem, napfényünk az nincs hozzá. Na, de kezdjük el úgy normálisabban használni idézőjelbe a készüléket, hogy mondjuk megyen egy televízió, és elindulunk egy kávéfőzőt, meg ilyenek gyakorlatilag. Hát adás nem lesz a televízióba per pillanat még egyenlőre, de ott a televízió. Tehát most megy a televízió. Majdnem 100 wattot eszik ez a kis televízió egyébként. Meg ugye mellé elindítunk egy kávéfőzőt például, és ez minden további nélkül, tehát így semmi probléma nincsen. Természetesen ugye, ha már egyszer kávéfőző, akkor főzhet egy kávét is itt nekünk, minden gond nélkül. Tehát így azért normál fogyasztásokat kibírunk szolgálni egy viszonylag kisebb akupakból is, de ha ki akarjuk számolni azt, hogy mennyi lenne az ideális minimum akupak egy ilyen rendszerhez, akkor ugye azt, mint ahogy már volt róla szó, hát számoljál legalább 2-szer annyi akuval, mint amekkora az invertered. Na most akkor ez egy 3 kW-os névleges, 6 kWh akuval kéne azért számolni. Természetesen 12 volton. Na, most ebből nekünk csak a töredéke van meg, szóval nem csodálkozom rajta azért, hogy így nem akar menni. Egyébként ott van, szépen viszi nekünk itt a dolgokat. 1,39. Minden további nélkül melegszik itt nekünk szépen a víz. Már úgy látom, meg is melegedett, mert már el is engedte gyakorlatilag, már csak 600 watt, már annyi se. Mindjárt abba hagyja a villogást. És akkor, ha ez megtörtént, akkor megnyomjuk a kis gombocskát, és esment egy finom kávé, ugyanis hát így 1 óra környékén ez nagyon-nagyon jól tud esni. Gyönyörűségesen már jön is a kávé, minden gond nélkül, természetesen a fogyasztásunk most leesett, majd mindjárt visszaindul. De szépen működik az inverter, tehát mindent el lehet róla hajtani technikailag, csak ne haladjuk túl húzamosabb ideig tartósan a 3 kW-ot, na meg persze megfelelő akupakkunk legyen alatta. Szóval ez így teljesen maga a tökély, és a másik tökéletesség az majd az lesz, mindjárt ha lefőtt a kávém, hogy ugye nem csak akuról tud üzemelni a készülék, hanem szünetmentes tápként is tud funkcionálni. Tehát le is főtt a kávénk, már csak vizet melegít. Egyébként na most akkor ezt... jaj, azt hittem, hogy leborul. Jaj, az egyik lába nincs ott. Nem fér fel az asztalra.
Oké. Nem borult ki semmi, csak nyugalom. Tehát ugye alapesetben, ha adunk neki hálózatot, akkor ő hálózatból is tud gazdálkodni, abban az esetben, ha megjelenik a hálózat, akkor ő át is fog váltani nagy valószínűséggel, mivel itt ugye vittünk bele merítéseket. Minden további nélkül átállt hálózatra, és teljesen biztonságosan működik az egész mindenség, tehát nem kapcsolt ki a tévé, normálisan működik. Ha most lekapcsolom majd a hálózatot, akkor ugye visszaállunk gyakorlatilag megint akus üzemmódba, tehát úgy visszaálltunk, hogy észre se vettük. Összességében egy nagyon masszív szünetmentes táppal állunk szembe, vagy inverterrel, amiről ígértek még egy olyat, hogy nagyon-nagyon jól túlterhelhető rövid időre. Na már most ez a 3 kW, hát most azért én ilyen, igazából nem tudom. A puding próbálja az evés. Mit szóltok? Én nem bírom ki. Hát nehogy már ne próbáljam meg. Hát most mi baj lehet? Rosszabb esetben tönkre megy a készülék. Nem megy tönkre. Nem szabad neki tönkre menni, technikailag, semmi szín alatt se. Na lássunk akkor kimenő áramot. Tudjuk, hogy a kompresszor az úgy szokott csinálni, hogy nagyon keményen kiakasztja ezt a 60 amperes mérőt. Hát 25 ampernél tiltott egyébként alapvetően, szóval ezzel nem bír elindulni a kompresszorunk. Na, hát akkor ennek tudatában kell itt a dolgokat, hogy egyébként nem lehet tönkretenni, amint az látható. Egy 8-as kódot kaptunk mindösszesen, hogy Ibiza egy nagyon-nagyon kemény túlterhelés történt. Ezt mondjuk el is fogadom egyébként, tehát 3 kW-ossal elindítani. Azért a 4-es feles is volt, mikor elindította, volt, mikor nem indította el, mint a mesébe gyakorlatilag, tehát itt azért ilyen 5 kW környéki inverter kell, hogy ez a kompresszor elinduljon. Hát ez most csak egy kis visszaigazolás, de nem tudtam megállni, hogy én ezt ne tegyem rá. Tehát összességében, amit ígért, azt hozta. 3 kW-ot vígan, csak legyen alatta megfelelő akupak. Hát ez természetes dolog máskülönben. Tehát háztartási gépek, televízió, főző, stb. Akármi, több egyidejűleg semmi probléma nincsen. Ilyet nem. Nagyon-nagyon nagy áramok kellenek hozzá. Alapvetően így a készülék rendben van. Tehát teljes mértékig használható, hálózattal is, hálózat nélkül is egyaránt, és egy kis napelemmel kiegészítve gyakorlatilag már nagyon-nagyon sok idő áthidalható, hogy ne a hálózatból legyük az energiát. Amit nem néztem még meg, az az, hogy amennyiben ugye adunk neki hálózatot, és ugye nincs fogyasztás, mert az önfogyasztást akarom megnézni, tehát hogy ne akus üzemmódba menjünk, akkor maga az energia felvétel mennyi lesz, mert per pillanat 1 watt alatt van. És most meg nem akar átállni. Érdekes, az előbb átállt. Na nem baj, átkényszerítsük. Mert most az értékre vagyok kíváncsi. Lehet, hogy azért, mert újraindítottuk. Lehetséges. Átkényszerítjük hálózatra. És akkor 9, 10, 11 watt gyakorlatilag, ami gyakorlatilag így készenlétbe kell neki. Ilyenkor ugye azt mutatja, hogy ő tölt akut, de nem tölt a valóságban akut egyáltalán, tehát szó nincsen róla. Maga az akutöltés engedélyezett, de 0 amperrel. Tehát innentől kezdve az akku nem fog töltődni egyáltalán. És akkor így ezt kell akkor tudni, hogy például az éjszakai üzemet, mikor már az akku lemerült, akkor ilyen plusz 11 wattos fogyasztással fogja végigvinni. Reggel, amikor feltöltődik az aksi, akkor szépen visszaáll akus üzemmódra, és mindaddig ugye akus üzemmódba fog menni, ameddig megint nem éri el azt a feszültséget, hogy megint menjen hálózatra. Úgyhogy ez így egész jól használható kis rendszert lehet belőle összehozni alapvetően. Hát így nagyjából ennyi. Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a Magad Uram csatornára is. A következő videóig is, na csá!